A majom király. King of the Apes. Kurva jó vagyok. Nagyon jó. Don't know what is what, but they don't know what is what, they just struck. What the fuck? Hát ez kegyetlen. Azt mondják, haha, ez reggel, ez van. Kinevetnek. Odafigyeltek már, emberek. Azt mondja, akkor mindenkivel megcsinálják. Tudja már, mert... Integes a rajongóknak, Geci. Ilyen dokumentum. Ilyen veszolgat. Ilyen faszi a majmak élete. Drei Borsche, die bitte. Aluminiumpacken. Ja, ist das schön? Ja. Möchtest du das trinken? Ich glaube, ja. Ja, ich mach das. Félít. Látok. Gyertek lányok, ügyekre. Auf Wiedersehen. Tschüss. Megvan a matek vizsgám, ugye? Ott van bicskád, bazd meg, te meg gizével bontod a sört? Van nekem kedvem. Annak elég savanyú. Ist das schon ja gut, fantastisch, nicht mehr Banane zu haben, ja, es ist ganz fast. Ja. Motorral, erről mit mondjam, hogy szikla a csávó, dob egy hátasköt, nem marad bűr a lábán. Hagyj ott a gumit. Hogy gyúrva el? Van miből kapni. Csokol. Beleiszkod az ajtó, bazd meg. Megcsapom mindjárt. Már mi állunk tovább, már mi állunk tovább. Jövök a hópárba. Aztán megy a jegény a lánya, a lánynak derekára, ott lába közé tele, homlokára lehet. La. Testvérem, most azt a jó szágot olyan szolgáltatásoknak a csomagjába sör, hogy el nem képzelni, mi áll le mögötte, piackutatástól kezdve minden. A mikróra, a matekra, meg erre a buzira el. Meg arra jut. Már mi állunk, már! Úgy, mindjárt csak